Nos, ahogy ígértük, három rajongó találkozik a három X-Factor sztárral. Norbival először Nóri, aki Debrecenből érkezett. Nóri, tiéd a pálya. Nagyon örülök, hogy találkoztam veled. Hát nagyon megtiszteltetést, ezt neked hoztam. Köszönöm szépen. Remélem szereted a vodkát. Hát néha becsúszik. Akkor örülök neki. Köszönöm. De jó, macika. Ezeket különösen. Ja. Köszönöm. Szívesen. Köszönöm. Adok el a buzit. Köszönöm szépen. Jó. Akkor az első kérésem az az lenne, hogy hiányzik-e valami a régi életedből, amikor még nem ismert senki se. Régi életemből? Hát leginkább a nyugalom. Talán az, hogy mit tudom, elmegyek vásárolni, és akkor nem az van, hogy figyelj, ott az nézve, az nem a Norbi, nem a Norbi, és akkor nem az van, hogy így arrébb megyek a borotváktól. Hát néha ez hiányzik, de amúgy különben, hát mit tudom, barátok, nevelőanyámnak, hogy az, hogy nem tudok sűrűn találkozni vele, nagyjából így ennyi. És akkor van olyan, amit elcserélnél viszont? Értem, hogy akarnád, hogy nyugalom legyen, de hát, na, hogy van olyan, amit a régi életedben elcserélnél most az újra? Nem. Nem. Akkor meg az, hogy honnan tudod, hogy valaki a hírneved miatt barátkozik-e veled, vagy magad miatt? Nézd, az az igazság, hogy hála jó Istennek elég jó emberismerő vagyok, és az általában le lehet szűrni az embereknek a beszédéből, a reakciójából, a gesztusaiból, és tudod azt, hogy mit tudom én, hogyha el akarsz menni most, mondok egy hülyeséget, randizni valakivel, vagy csak találkozni valakivel, és akkor neked hova lenne kedved menni? Hát, hogyha azt mondja, hogy figyelj, ott a plázában van egy tök jó zsúfolt hely, akkor nyilvánvalóan ő neki az a célja, hogy feltűnősködjön, de hogyha azt mondja, hogy mit tudom, menjük egy parkba sétálni, akkor pedig nyilvánvalóan rám lenne kíváncsi. Értem. És akkor sok ember van, aki tényleg magad miatt barátkozik veled, és nem a hírneved miatt? Fordított az arány, azt mondom, hogy inkább több, aki a hírnév miatt, mint magam miatt, de nem baj, mert erre pedig azt mondom, hogy a barátokból, haverokból inkább legyen kevés, de az viszont igaz. Értem. Jó, köszönöm, ennyi volt.